Korán van. Hajnal 8 óra van. Sziasztok! Megyünk a Muscle Beachre. Ez lesz az első olyan Muscle Beach-em, ahol ugyanis SciTech team tagként fogok megjelenni. Nagyon izgatott vagyok miatta. Egy gyors rizskászra van még itt reggel, és indulunk is. A SciTech kis csapat, Mekes Balázsunk, kis karcsink, ellenfotózásokba, és a Superstar, Future. Megérkeztünk a Siófokra. Ezek a beköszönések amúgy sosem mennek. Átveszem Bencétől a szerepet. Megérkeztünk Siófokra, a 2026-os SciTech Muscle Beach-re, ahol Bence most már Team SciTech-ként fog először szerepelni. Jó volt az út. Minden rendben volt. Monstert. Igen, mindjárt bepűsilek. Minden rendben volt. Még megvárjuk a Lauráékat, aztán megyünk be. Így van. Meg is érkeztünk igazából belülre, át is vettük a jegyünket, megyünk a strandos cuccot valahova lerakjuk, aztán szerintem körülnézünk, hogy mi újság van, mert biztos másabb, mint tavaly. Aztán ennyi, egyenlőre, majd jelentkezünk. Mondom. Az előbb voltunk fent, átvettem a ruhákat, kaptunk egy ilyen színű trikót, egy fekete nadrágot. A nadrág az kicsit kicsi lett rám, szóval nem hiszem, hogy ebbe fogok ma edzeni. Majd edzőmmel, Berkes Balázsral fogunk ma edzeni. Bazsival fogunk edzeni. Berki-Berkivel edzünk ma egyet. Ő neki felsőtest lesz, nekem inkább ilyen hátfókusz, de majd kihozzuk belőle. Ő fog velem hátazni, holnap majd mellezünk. Edző úr felsőtestezni akart, így kitalálta, hogy a pullból meg a pushból lesz egy puls, szóval ma puls lesz. Jó, ez így. Hoppá! Na ebbe van anyag. Szuper, most már lehet edzeni. Ugyanakkor a kettő. Edző elcigánykodja tőlem a pólót, ugyanabba edzünk, egyenruha. Használd egészséggel. Köszönöm szépen. Nekem nem tudta egyet intézni? 2 kaptam csak. Hát de te már SciTech-esben vagy. Megisszuk. Ez XL-es bátyja. Aha. Na ez pörgető. Amúgy kurva jó az a két szín. Mint egy Kalippo. Full harci felszerelés, ahogy Horváth már mondja. De igazából mindenfajta szín van rajtam már. Ennyi. Gyere velünk, Léci, figyelj, gyere! 1, 2, 3! SciTech! Ez egy ilyen keszekusza edzés lesz igazából, nem nagyon van hely, sokan vagyunk, bemelegíteni is alig tudtunk igazából, tehát lesz amilyen lesz, de mi megpróbáljuk odabaszni. Hadd menjen! Két kézzel! Hoppá! Hogy van? Persze. Ennyi. Kinek? Ők versenyeznek el. Messi kinnye.
Pakolj föl rám, nyugodtan találsz, oszom. Ennyi? Innen bazd meg, pakolj rám, hozz a gyereket is, gyere szépen, de jó lesz. Szépen kontrolláltan, jó? Játszik fogja megmutatni, hogy jó. Hadd legyen, gyerünk át! Semmi! Húzod, gyere be! Húzd! Be! Félek csak emel! Egyből ennyi súlya húzza. Melegítünk. Ja jó, van bazd meg. Melegítő fiú. Ez nem melegítő súly, ez már jó olyan súly. Persze, szarom össze magam, így is láthatom. Itt már nincsen sorrend. Főleg, hogy elmentél, külön álltál. Erősebb kutya basszik. Hallottad? Akkor ez felé. Gyere Angol, szépen húzod! Az úgy! Gyerünk! Gyere még! Nem állsz meg! Azt mondja, már feküdtél! Hány éves vagy, Harry? 21! 21 éves, 1 évesen nekem is húzzam a fejemet akkor. 21 évesen sörény volt a hajam. Ilyen hajam volt, átkacsírult a hátra, az egész öttél. Hány olyan köcsök hajam is? Hajrá! Az igen. Bazd meg. Szépen akarom nyomni. Megadom, hogy ezt úgy, hogy lekapja mellett. Ez nagyon durva. Azaz! 12, ugye? Van benne? Legalább az érzésen legyen meg, hogy érti. Hadd menjen! Gyerek, azt akartam mondani. Hadd menjen! Hadd menjen, gyerünk! Gyerünk még! Gyere még! Hadd menjen! Gyere! Gyere! Gyerünk! Gyerünk! Jó. Geci, kitörj a csuklót. Nagyon jó. Az ember, ez kurva könnyű. Nem majd azért csináltam, amikor nehéz lenne. Szépen a csuklónak és a Kitalálsz, megvan, itt mindenben. Jó lesz, ez az. Figyelj! Úgy van! Nyomjál már, gyerünk!
Rá van már csatlakozva? Jó. Na, a mai Muscle Beachünk az igazából véget ért. Nem tudom, látszódik-e a háttérben, ma Mustafába fogunk kajálni, lesz egy csalókajánk. Azt hiszem a mai nap után megérdemeljük, kurva jó volt a mai nap igazából. Nagyon sokan odajöttetek hozzám képet kérni, aminek nagyon örülök. Aláírást is kértetek. Nagyon jó edzés tudtunk szerintem, de majd fogjátok, vagy már láttátok igazából, tehát ne beszéljek hülyeséget. Nagyon jó edzést csináltunk. Most itt kajálunk, és utána pedig megyünk haza. Ennyi volt a mai nap. Még a kaját majd veszünk fel róla videót, és ne felejtsétek, Szájteknél, webshopba, üzletbe és a applikációba megvan, használjátok az Árvai 10-et. Köszönöm, hogyha használjátok. Sziasztok! Nem baj, felveszünk még egyszer. Pedig már felét megeszem. Hogy mondod? Mondom már fel. Kacsival meg is ette.